Emlékezzünk mi nagy veszedelmünkről, országunkban nem régen lőtt dolgokról, szigetveszéséről és somlásáról, Szoltán Szulimán császár haláláról. Írnak vala esztendő forgásában, 1566 esztendőben, negyedfél százezer nép felindul a erős sziget várát császár megszálla. Semmit az törökök ott nem nyerének, mert magyar vitézek emberködének. Zrínyi Miklósnak szavához hallgatnak, megesküdtek, hogy mindnyájan meghalnak. Oda a remény. Ím tűzbe borult a vár erőssége. A füst, mint felhő, a napot elfogta. Már az egész vidék Szolimánnak, mint fene bálványnak meghajtott a térdét. Már Szigetvár városát részben a tűz, részben az ellenség kardja megemésztette. Jobb lesz, ha a töröknek megadjuk magunkat. Süketnek beszélsz, és malomban hegedülsz. Erre rá nem bírod. Már meg nem várhatjuk, mivel szépbe szakadt a tápláló remény, és fejenként, mint hídra bokrozik a veszély. Ösztön ellen berzerked el. Ezt meg nem engedi Zrínyi. És kibevetteti reményét, ki jön segíteni? Talán elém áll 50 vagy 60 katona? Talán egy kis csoport? Melynek csak nem inát vágta a nyugatatlanság, ennyi veszély után fittyetánt a szultán erejének. Sült bolondság egy kard balkulata bízi reménységünk. Zrínyinek, elhitesd magaddal, elmén és nyelvén forog mindaddig a fegyver, míg bajnoki testében fog pihenni le. Se tűz, se ezer veszély sarkából, ki nem veti őt. Egyedül a halált tántoríthatja el. Igen, köpi Markát. Azért ő életét bízza bár kardjára, s vesse farkas kaszára a nyakát. Mi azonban, kiknek az eszét még el nem bódította a vakmerő harcolás, adjuk fel a várat? A várat feldúlják, bátor! Egész Magyarország fegyverben most itt teremjen! Haszont talán, de panaszkodj el! Vigyázz! Nyelved eszed híre nélkül ne szóljon, mert veszélye el határos szóba hozni a vár feladását. Aki ezt kívánja, mint Szolimán, az is Zrínyi ellensége, és hittörő részem. Hitemnek szentsége szemem előtt forgott, még ezt várnak mondhattam. De már nem vár ez, hanem perzselt halom. Azért nem a várat, sem pedig Magyarországot, hanem ezt a kőomlást akarom a töröknek feladni. Vétekezzel kötött hitem ellen. De lehet-e képtelen a gonoszság ennél, mint hogy bennünket kényszerért, ezekért a füstölgő falakért az életünket áldozni? A tűzben könnyenben tapasztalsz irgalmat, mintsem Zrínyi harcra felgyulladt szívében. Vég, buzog Zrínyi vére a vakdalkozásra. Ebből se bős tanács, se fontos nőkök őt ki nem rángatják. Lágyulást a gyémánban? Irgalmat a tűzben? Hát... Jó tudja ezeket, mint Zrínyi. Sőt, magam is régen oly fontosan értésére adtam, hogy ha a szíve ércnél keményebb nem volna, reálja állama. De még ezek fölött holmi hathatósok is eszembe iklenék. Micsodás! Kérlek, fejtsd meg szaporán, talán utat írt is módot ad, amin észrehozzuk Zrínyit és életünk megtartására bírjuk. Erre vette útját mostanában Zrínyi fiacskája. Ő csak nem a bölcsőben, mint Honnibál, oltáron esküdt ellensége lett a törökségnek. Anyja kebléből sírva kívánkozott atya táborába,
És ennek vitézi iskolája ennyire felnevelte őt. Fiát, mint saját lelkét szereti, mivel kis deliségében tőzsgyökeres úri s vitézlő nemzetének látja virágzó ágszálát. A fiú sokat könyörgött atyának, hogy táborába vegye, és sűrű könyveivel, mint mondám, megnyeri őt a gyermek. Egyáltalán gyermeknek lehet mondani, hogyha szemét veti fiára, ha az emberi természet és az atyai szerelem meg nem hűlt szívében, kegyességre indulhat lelke, látván édes gyermekének esendő romlását. Megvallom, barátom, hogy tanácsos ember vagy. Arra intesz tudni illik, hogy ezáltal az atya megátalkodását tanácsunkra bírjuk. Jól értett tanácsomnak tergyet. De mindjárt itt terem a kis bajnokocska. Vaj, ha haszna legyen a mesterkedésnek, hogyha kegyes szókkal szándékunk végbevitelére fel nem gyúlaszthatjuk, a nagy veszedelmeknek képét elébe tegyük, és meggyőzzük, mert még gyermek. Így hivalkodol, tunya, midőn a tűz harapódzik nagy ropogásával, midőn mások ennek oltásán gyorsan fáradoznak. Te is híres vitéz, így kell oltalmazni a házat. Merész porontj. Herék, megmondom atyámnak nagy gonoszságotokat. Zrínyi, egy szavam van veled. Munkát és nem szót vár a veszély. Kérlek, hallgasd meg. Éppen most van ideje. Talán vár a török a szószaporításra? Aj, csak három szót szólok. Kettőt sem hallgatok. Hasznos tanácsomat. Annak, de kivált neked. Ha Magyarországnak hasznát s dicsőségét nézi tanácsod, örömesnek hallom. Te azonban indulj, s védelmezd a várat, ne kíméld véredet. Bátor, azzal oldhassad a tüzet. Hadd maradjon itt, mert közös a tanács. Csak túrós ne legyen a háta, mint a közös lónak. Gyorsan tehát fejtsétek ki tanácsotok sommáját, s szóbeli csavargás ne legyen a vége. Ó, könyörületességre méltó gyermek, bús gondjaink oka, téged és sorsot siratjuk. Rajtam siránkoztak. Vitéz és erős férfiakat, mint eddig szemléltem bennetek. De látom, hogy asszonyi félelem bérelt a ti szíveteket. Az igaz fájdalom nem kent gyalázatot erős férfiakhoz. Beszennyezhetné hírünket, ha ok nélkül búslakodnánk. Hát mi okból szivárog miattam szívetekre, Éva Judó nagybú. Aj, kérlek, ne vizsgáld az okát, Zrínyi. Ha a töröknek kardja fiatal virágszálakat tövéből leszelné... Micsoda? Virágot? A te gyenge éltedet. Ez az a virágszál, melyet ha nem vigyázz, vagy a tűz megemészt, vagy üdő nap előtt a pogányoknak villanó pallosra lemetsz. Ne engem, hanem Magyarországot sirassátok! Ezért ne csak a könnyetek, hanem a véretek is méltóbban csordulhat. De kérlek, hát hogy ne keseregjek, midőn elképzelem, hogy angyali orcádot az herosztó halál elhalványítja. Szemei gyémántid sötétség bezárja. Lilion módjára gyengédeden felnőtt a deli testecskéd, mely sok sebbe borul. És ami a legnagyobb eszép testecskében, mely mint fa virágjában, úgy később magyar hazánknak nagy hasznot mutogathat. Mondám, nemesebb és szebb lélek, az most föld alá nyomatik. Méltó volna boldogabb időkre. Lehet-e boldogabb idő annál, amelyben valaki leteheti éltét hazája hasznáért? Gyakorta jól jut eszembe, nagy örömmel beszélte atyám, hogy az életnapjait veszélyes csatákon s feldarabolt testét táborhelyén kívánja hagyni. Bajnoki atyádat illeti a szándék. Ki vitéz karjába veteti reményét, és ha meg kell halni, akkor holttestekből épít kaporsót magának, és abba temetkezik. De te, így kisdett korodban, hogy vitézkedhet el? Bátor kicsiny légyen a test, de nagy az akarat. Nem egy sebet, akár mely nemes legyen az akarat. Erős karok nyitnak utat a török lelkeknek. Ha nem sebezhetek, sebet viselhetek. Ráfér számos vágás a kis testecskére. És mégsem irtózol? Irtózom? Mit mondasz?
Tudnélik, hogy Zrínyi féljen a töröktől? Hát, még ellenséget nem láttál magaddal szemben, és csak írott képét szemlélted másnak, nem kétlem. De nem látod karjában villangózó kardját? Hát, mit fogsz művelni, időn fejed felett villámot vett kardja a fene töröknek? Miképp féltelek, időn elképzelem, hogy 1000 darabra koncolja testedet. A vitézek kertje így gyümölcsöket hoz, s vérrel öntöztetik. De azonban meglátjuk, én is ott lészek akkor. De már fejtsd ki tanácsodat. Talán szavaidra meghajol az atyád. De mire hajlanék? Hogy e várat, mely már is csak nem kezében van a pogánynak, bizonyos okok alatt adja fel Szolimánnak, hogy magát, stégedet tartasson boldogabb időkre. Kinek a tanácsa ez? A miénk. A tiétek? A miénk. Akasztófa lesz ma gyalázatos tanácsotok jutalma. Jöztem, mit mondasz? Balgatagok, mely örök gyalázattal határos tanácsot koholt hittörő szívetek? Ezé annyiszor atyám előtt lekötött hitetek álhatatossága? Hasznos tanács Magyarországnak, majd... Kérlek, hallgasd meg, Zrínyi! Ezek maguk bőrit féltik. Ez egy bordában szőtt az atyával. Magyarország hasznát nézi tanácsunk. Nem, de nem akarnád Magyarországot, s ennek véghelyét oltalmazni? Igenis akarnám. De mire céloz-e szóbéli hosszú vonakodás? Haszontalan szódat szaporítanod. Szóval, késedelmet nem betegtenéked. Felelj meg ezekre, és azután, ami tetszik, azt cselekedd. Csak szaporán folytasd kérdésedet. A török birtokát, s roppant nagy erejét. Nem kívánod-e a magyar hatalom lába alatt zsámolljá tenni? Ez tárgya kívánságaimnak. Csak engedje az idő. Haszontalan kívánod, ha atyád agya furcságának áldozata leszel. Azért oly buzdulva ne égj a vagdalkozásra, mert most bosszúállás nélkül 1000 török halmán végezheted, érted? Remélem, fordul még oly idő vitézül, melyben sok török koponyán építhetsz magadnak híres nagy koporsót, melyben sebekkel virágzó tetemig nyughatnak. Hol lészen akkor ez a vad ellenség, mikor én időkort érek? Ó, találsz ellenséged, bátor. 100 esztendeig éj, s véredből származó vitéz unokáid diadalmat mindenkor nyernek. A fekete tenger sűrű habjainak határt vetettek a kőszálas partok. De a vitéz magyar és országló nemzet ellenségeinek a nap felkelt elmelt határkövet. Bátor, Konstantinápolyból a mély tengeren túlűzd a törököket. Szoros torkolatját a zúgó tengernek a magyar paripa, ha át nem szökheti, legalább könnyen átúszza. Szívből óhajtom egész Egyiptomig feldúlni a törökök hatalmát! Most akadt torkán a mézzel telt horog. Mind megdúlhatnád, s már is csak nem kezedben vagyon a szerencse. Csak rábírasd atyádat, hogy minden bizonnyal reád áradandó, így nagy kései dicsőségre tartsa meg éltedet. Már megvallom. Kívánom éltemet. Mert a szép dicsőségre rá is gerjed az én szívem. De ó egek, ebben gátol atyám akaratja, vagy élek, vagy halok, ezt szükségbe teljesítenem. Saját hírét, nevét egyedül vadásza, és ennek bátor kívánsága, mint a tornyos felhők a napot, az öreg Zrínyi eszét már egészen elfette. Hogy se a jövő dicsőségét, s a szörnyű veszélyt, mely fiára árad, észre ne vehesse. De véledé, hogy megvívhatom atyám? Ne kétségeskedjél, te őt meghódoltathatod, s fegyverét kezéből, szándékát szívéből éppen kiveheted. Éppen jókor jöjj ide! Vajon miért siet erre oly sebesen? Barátim, végtére a cselembelség, lenyeli a mézzel trágyát orgott a gyermek. Van ám egy bökkenő. Nem olyan könnyű Zrínyinek hányni a maszlagot. Félek, mert talán te magunknak fejére faragtunk ma súlykot. Amint észreveszem, nagy dolgot forgat elméjében.
itten teremjetek, s végső szavaim halljátok! Íme látjátok, már porrá lett a vár, és tüzes parázsas, a füsthomály, már szemünk világát is elveszi. Azért, mivel farba rugott a mostoha szerencse, szembeszállok vele. Ég, buzog a vérem Szolimán hada ellen. Ezer janicsár között, pogányvérrel megfestett lelkemet kiadom. Ti, példámat kövessétek! Csókkal illetem kezedet, édesatyám. Ó, mely mélyen sebzi a szívemet, jelenlétet, fiam. Veszélyes most kiütni a törökre. Arra, és dupláson. Tehát engemet is ez a veszély temet? Ez. Ah, nyomorult atya! Talpra állott elesett ügyünk, lágyú szíve, látván fiacskáját. De miért hajoltam könnyes kérésedre, gyermekem? Miért engedtem gyermeki orcádon sűrűn potyogó könnyeidnek? Nem siránkoznék most rajtad, édes gyermekem. Vergődöm! Jaj, melyik keservessé teszed halálomat, fiam. Tehát, mit cselekszel? Édes gyermekem, mindkettőnknek meg kell ma itt halnunk. De vad pogánynak kardja, a szemeim láttára koncolja fel gyermekemet. Most kezdve mostanom még haboz elméje. Mit keseregsz, amiben hibáztál, könnyen talpra állítja a tanács. Zrínyi? Hát ha holmi állapodás alatt adnád fel a töröknek a várat, és bennünket a halálnak torkából kivonnál. Nem, nem, édes gyermekem, nem lehet. Magamat megalázzam, és úgy könyörögjek. Gyalázatos áldomást inna Zrínyire a török, ha megalkudna Szolimán. Tehát nem látod, hogy már minden egy halomba omlott? Mi még talpon állunk. Ezennel egy halomba dőlünk. Testünk leomlása, hírünket és nevünket el nem temeti, ha vitézül küzdünk hazánkért. Amíg Magyarország áll, édes unokáink szívében fennmaradt hírünk, s hajdan majd nagy örömmel követik példánkat. Ha te félretévén a halálfélelmet, híredet, nevedet, mint bajnok az életedet török kaszának élére bocsátod, mivel érdemelte ez az ártatlan gyermek, hogy így szörnyűképpen egybekoncoltassék? Azzal lett érdemes enemes halálra, hogy Zrínyitől származik. Zrínyi, magad vett egy gyenge magzatot a halál torkába! Nem én, hanem a szép erkölcs, s tiszta szerelme hazámnak, mely szívem mélyén gyökerezett. A bennem becsületre égő lélek kívánja ezt. Nagy kárt vall az ország, ha életét tovább nem nyújthatja, melynek folyásában oltalmára lenne nemes hazának. Nagyra született ez a gyermekecske. Jól van. Ha nagyra született, utat nyit a szerencse neki, melyen a veszélyből kézenfogva kivezeti őt. Mi a kockát elvetjük. Ha vakra fordul, veszteséggel is játszanom kell. Ezt a halálnak veted? De meg nem hal bosszúállás nélkül. Ez a kéz, merem mondani, kedves gyermekem, a te s magam haláláért bosszuló kéz lesz. Drágán fizet a török ezért a diadalért. Szigetnek épp várát nem kívánná megvenni olyan borsos áron, mint amilyet fizetni fog ezért a két főért. Vaj, ha oly vitézi erővel bírnék, mint bajnok a vagdalkozásra! Példa, nem katona leszel. Bátor, gyönge karod a török fejeket földhöz ne verhesse. Tartsd azt legnemesebb dolognak, hogy Magyarországért, a tégedet szerető édesatyád szemei láttára adott ki lelkedet. Így kedvesebb lélek. Elébe juthatsz híres őseidnek. De miért mindazáltal, ó egek, meg nem elégedtek egy fejem vesztével? Kettő sebbel sebeztétek szívem. Nem elég egyszer meghalni. Másodszor is meg kell vívnom a halállal. A fiam halálában. Édes gyermekem, tedd félre a halálfélelmet. Bocsánatot kérek, kedves atyám,
hogyha én, mint egy félelembe oly dolgot míveltem, mely távol esik a te nagy nevettől. Kérlek, most az egyszer bocsáss meg. Evéteknek szennyét nem a félelem. A családság kente a te magzatodhoz. Ezek, hogy óva kerüljem a halált, mind arra unszoltak, és majd a rám áradó dicsőség képével cselükbe ejtettek, s fitoktatták minden szavuk végén a Magyarország hasznát. Vezes roppant táborára el tarpogányságnak, fegyverek sláncsák közt minden félelem nélkül nyomdokodba lépek. Mindjárt sajdítottam, fiam, hogy nem magad nyelvén szólsz. Ismerem vitézeleidnek benned virágzó erkölcsét. De ti is méltók vagytok csalárcsátok zsoldjára. Ó, ti nemzetünktől elfajult lelkek. Merészeltétek volna nemes haláltól eltávolítani gyermekemet? A dicsőség nevével? Miért ábrázol a színes festékkel a vakmerőséget? Aki a biztos halálra rohan, az vakmerő, nem nemes elméjű. Dühösségi vaktában harcba kerekedni. Így jeles dühösségnek. Jelesebb dolog áldozatot tenni. Mindazáltal az Rínyi köteleztet el gyermekedhez. De erősebben Magyarországhoz. Atyám, megfosztod gyermekedet az életétől? Nem magáét adja. Tőlem vette. Ettől megfoszthatom. Hát bosszúálló kard nélkül a halálnak nevelted? Mielőtt fegyverkezett. Az életét letette a hazáért. Ez lesz az ő dicsérete. És nem nagy dicsőség ez? Azt ítélitek, hogy feladjam a várat? Ma, a napnyugtánál hamarabb kerül Szolimán kezébe az erősség kulcsa. Ki lesz a követ ebből a várból? Én magam. Adjátok ide az erősség kulcsait! Csodálom, hogy ilyen hamar leveti a párduc, a tarka bőrit. Magamra veszem köntösömet, melyel a legjelesebb és legpompásabb napokban szoktam élni. Édesatyám kardját, hozzátok elé! Barátim, megvan a nyereség! Mi tűnék eszébe atyámnak? Az atyád is rávette magát, hogy feladja a várat. Maga leend a dologban a követ. Azért cifrázza most magát. Híres cselekedetét, eszennyel mocskolja. Zrínyi erkölcseihez nem fér feladni a várat. Miért bosszuljátok a saját életeteket? Örvendeznetek kellene, botor elmélyűek! Jaj, mit mévelsz! Tehát örök gyalázattal kapod mit Szolimánnak? Te leszel a követség feje? Te Szolimán lábához leborulva letennéd várunk kulcsait? E pompás köntössel magadat ékesíted, hogy csinosságodon megakadjon a szeme a potrohos pasáknak, midőn csillogó kardot viselsz a kezedben? Te leszel a követ, aki még kevés idő előtt tűzre, vasra és katonát illető halálra minket szívesítettél? Íme, mi mindnyájan készek vagyunk a halálra. Valamerre szólít hazának szüksége, karddal és karral oltalmára megyünk. Vakmerő! Felettébb csaladkozol. Diadalman pompáját ez az öltözet készíti elő. Az lesz a diadalmom, hogy Szolimán lábához borulok? Barátom, ne kételkedjél a kegyes természettől belémoltott szép magyar erkölcsről. Tudjátok, hogy végső órámra készülök. Kész és vígelmémnek ez a pompás köntös bizonysága legyen. Aha, erre célzott. Magam viszem ki a szultán elejébe a vár kulcsait. Amíg a Duna hét ágaival a tengerbe dől, és a híres Beszkideknek hegyei Magyarország végén fognak állni, mindaddig Zrínyi is bajt vív a pogányság ellen. Ez lesz az én aranygyapjam, amely Magyarország szentelt vitézévé tesz engem. Szembeszállok Szolimánnal. Bár bátran reánk rohanhat a pogány, de be nem jöhet e várkapuján, ha az én mellemen utat nem tör magának. Először, barátaim,
megnyílik Zrínyinek a szíve, és azután a vár kapuja. Senki ezt az aranygyapjat le nem vonja rólam, míg a derekamban fog pihenni a lelkem. Most itt élje meg a világ, mennyire becsülte Szigetvárt Zrínyi, melyért lelkét, s vérét egy cseppig kiönti. Adjátok ide az atyám kardját, ez legyen segedelmem. Csókkal üdvözöllek, édesatyámat ezer veszély között híven oltalmazó, vezérlő és követő fegyver. Török véren hízott, éles pallos. Hát a csomó aranyról, melyet a palotán kaptam, mit rendelkezel? Annak a vadpogánynak, ki véremet kiontja, essék jutalmul az aranycsomó. Miért nem borultok lábaihoz, annak a parázna bálványnak, Mahomet rabjának, Szolimánnak? Ti pedig, vitéz, erős férfiak, nemzetünk virágai, most jutunk utolsó csatánkra. Ami halálunkkal talpon s éppen marad Magyarország, reánk pedig halhatatlan dicsőség árad. Íme én leszek az első közületek, aki fegyvert markolok. Meghalni Magyarország földjén, mi lehet nemesebb dolog? Kívánom, hogy tiszta áldozatunk az egeknek kellemetes légyen. Te, Magyarországon mindenkor könyörülő, fölséges Isten, mostanában mit fogsz cselekedni, midőn tévejgés nélkül tégedet imádunk, s tiszta szívből magunkat néked feláldozzuk. Hogyha az ég elrendelte a pogánynak zsámolyává tenni nagyasszonyunk országát, hogyha nem lesz foganatja vérünknek, s meg nem gátolhatja országunknak romlását, akkor helyesebb dolog bevégezni életünket. Hazánknak elvesztése előtt, hogy szemünk ne láthassa annak romlását. De lesz gondja az irgalmas Istennek, édes országunkra. A mi vérünkkel megöntözött föld mit teremhet egyebet, ha nem diadalmas koszorúk virágát? Ó, nemes szívű vezér! A félelem, melyet okoz a trombita harsogás, az ágyuknak bőgés és a tűz ropogása, szívünket meghatván egy gyalázatra bennünket fakasztott. Azért bocsánatot kérünk. Hathatós beszéded meggyőzi féltünket. Ne nekünk, hanem a természetnek tulajdonítsd kétkedésünket, mert nem osztott mindjájunknak oly erkölcsöket, mint neked. Ha bánjátok magyar szívtől elhanyatlott rossz téteményeteket, kész a bocsánat, mert nincs is már idő alakoltatásotokra. Íme amely nagy ajándék a nemes elmélyű lelkeknél, ha őket vitéz halálra ítélik. A török s magatok vérével mossátok le félénkségetek szennyét. Ha kész a bocsánat, szép cselekedettel jóvá tesszük gonoszságunk. Egyedül azt kívánom. Veled élni! Halni! Nekünk a leggyönyörűségesebb, s romlandó hazánkért letenni éltünköt! Szentül s jól van. Nyereségnek tartsátok már megvetni az élet napjait, s a szép becsületet halállal cserélni, és velem e véres ütközeten halhatatlan dicsőséget nyerni! Te, édes gyermekem, kövessed atyádat! Örömest! Mindenütt nyomdokodba leszek, atyám! Ó, Magyarország, ezt az ártatlan lelket felszentelem, és a török keze által néked feláldozom. Oly kellemetes légyen te előtted, amely keserves én nékem ez az ártatlan áldozat. De a sisak helyett forgós kalpagomat hozzátok. Így kell nékünk a halálos napunkat tartanunk, mint mások születése napját ülnünk. Így, így nagy örömmel illik az hazáért letenni lelkünket. Isten velünk!
Istenért! Zrínyért! Mim halljátok szigetnek megromlását, kilenc ostrommal az várnak vövését, szegény magyaroknak emberkedését, fejünként vitéz módon veszi söket. Ennél több várat az török meg nem vőtt, vitézséggel soha csak egyet sem nyert. Csak ez egyet vitézségével vötte, mert hazugsággal semmit nem kaphat. Kinek mind az ő vitézségét, senki meg nem írhatja embőrségét. Kérjök Istent, hogy már az több várakat tartsa meg országunknak maradékát.